Az 1960-as évek elején Scully figurális festőként kezdte meg a pályáját. Tulajdonképpen a középpontjában a korai műveinek az emberalak volt. Az 1960-as évek végén, 70-es évek elején pedig fokozatosan eltávolodott az emberalaktól, és középpontba került művészetében a négyzetrács, mint egy absztrakt struktúra. Ez a mű, a Backcloth, a korszak egyik meghatározó alkotásának tekinthető. A mű címe egyrészt egy színpadi asszociációt is hordoz, amennyiben háttérfüggönyt jelent magyarul. Ugyanakkor a cloth szó, a ruhadarab felidézi azokat a textíliákat, amelyeket Scully az 1969-es marokkói utazása során látott. Ezek borították be a házak falait, ezek voltak a padlókon, szőnyegek formájában. Ilyen sávok voltak megfigyelhetők az emberek ruháin, a sátrakon, és ez a mindent beborító sávstruktúra, rácsszerkezet Scully számára azért vált fontossá, hiszen úgy érezte, hogy tulajdonképpen bármit lehetséges egy ilyen sávszerkezettel bemutatni, érzékeltetni. Ugye, hogyha megpróbáljuk ennek a műnek az alapstruktúráját visszafejteni, látjuk, hogy a képnek az alapja tulajdonképpen egy oldott, festőien megfogalmazott, nagyon gyakran sprével modellált felszín, amelyre Scully elkezdte rárétegezni, ráfesteni ezeket a szigorúbban geometrikus és élénkszínű rácsokat. Ezeket a rácsokat nagyon gyakran maszkolószalaggal takarta ki, illetve a maszkolószalag segítségével őrizte meg ezeknek a rács struktúráknak a tisztaságát. Ugyanakkor, és ez egy nagyon érdekes sajátosság a Scully ekkori festményeinek, bizonyos esetekben ezeket a maszkolószalagokat később rajta tartotta, rajta hagyta a képfelületeken, és ezáltal egy nagyon finom plasztikai minőséget teremtett. Egy olyasfajta finom, éppen csak érzékelhető plaszticitást, ami később az 1980-as években festett alkotásain meghatározóvá vált, mint egy drámaivá vált, és ugye a kitüremkedő és a bemélyedő felületeknek a térbeli játéka ezekben az években, tehát mint egy 10 évvel ezután a festmény után, ugye egy sokkal explicitebb képszervező elemmé vált, de már ebben a korai, vagy relatíve korai festményben is benne van ennek a megközelítésnek a lehetősége.